Tehát nagyon sokáig terveztem, hogy amerikai tapasztalatot szeretnék szerezni, és a Fulbright ösztöndíj adta meg ezt a lehetőséget 2008-ban, és ezért 2008-2009-es akadémiai évben töltöttem el 2 különböző intézményben is hosszabb időt. Először Washingtonban, a Johns Hopkins Egyetemen a nemzetközi kapcsolatok szakon, illetve utána kaptam egy meghívást a Columbia Egyetemről, és a Fulbright bizottság is hozzájárult a ösztöndíjam meghosszabbításához, és ezért 3 hónapot New Yorkban is eltöltöttem a Columbia Egyetemen, ami nagyon érdekes élmény volt mindenképpen, hiszen Washington és New York különbözik egymástól, főleg, hogyha a nemzetközi kapcsolatokat vizsgáljuk, mivel mind a 2 főváros. Washington a világpolitikai fővárosa, vitathatatlanul, New York pedig általános értelemben a világ fővárosa, ugyanúgy nemzetközi kapcsolatokból, de sokkal inkább gazdasági vagy nemzetközi szervezetek szempontjából. És nagyon érdekes volt, hogy én alapvetően demokratikus átalakulásokkal foglalkozom a nemzetközi kapcsolatokban, aminek igazából a motorja nagyon sokáig, sőt még mindig az Egyesült Államok. Tehát hova máshol mehettem volna, mint az Egyesült Államokba, a 2 fővárosba kutatni ezt, és a szakterületemen pont az a 2 intézmény, ami a legjobb, illetve a legjobb szakembereket sikerült összegyűjteni. A Johns Hopkins az eleve, tehát erre hozták létre, hogy az amerikai külpolitikának gyártsa, tehát ilyen csúnya szóval a szakembereket. A Columbia Egyetem meg mindig szabadabb volt. Tehát egy Ivy League egyetemként mindenképpen szabadabb gondolkodást jelentett, és nem annyira Amerika-orientált, nem amerikai külpolitika orientált a gondolkodás, sokkal inkább hasonlít az ENSZ-re magára. Tehát egy nagy nemzetközi, internacionális egyetem. És ez egy nagyon jó élmény volt a 2-t összehasonlítani, a közeget, az embereket, az egyetemet. Én egy szerencsés időszakban voltam kint. 2008. november 4-e, az szerintem sok mindenkinek megváltoztatott gondolkodásában, sok mindent. Ekkor választották meg Obamát ezen a napon, és én végignézhettem Washingtonból. Én ráadásul a Capitol Hill-en laktam, tehát a Kapitolium mögött. Gyakorlatilag majdnem minden ott történt abban az időszakban, és igazából nem az egyetlen élmény, hanem a beiktatási beszéd, amikor az 500 000-es városba 5 millióan érkeznek meg, és mindenki együtt örül, függetlenül republikánus vagy demokrata, és ez egy olyan élmény, amit sajnos Magyarországon nem sikerült megtapasztalni. Ez az, ami egy előrevetítő dolog lehet, hogy vannak ugyan pártok Amerikában, de az emberek nem ennyire a pártok alapján szerveződnek, egy választás környékén nyilván. De itt mindenki együtt örült az elnökének. Amikor visszatértem, közvetlenül azután elkezdtem dolgozni a Demokratikus Átalakulásért Intézetben, vagy pontosabban folytattam a munkámat, mert korábban is ott dolgoztam, és dolgoztam a Balkánon. Próbáltam felhasználni. Igazából nem is a szakmai tudás feltétlenül az, amit vissza lehet adni. Ez az 1 év alatt, amit szereztem kint, hanem a mentalitás, hogy az emberekhez hogyan állunk hozzá, és pozitívan próbálunk gondolkodni. Az, ami nagyon nagy különbség. Ezt az egyetemeken is lehet érezni, általában a társadalomban, hogy a pohárban, amikor félig van, hogy melyiket vesszük észre. Egy félig üres, vagy félig teli van. És ez egy jelentős különbség, és erre van szükségük. Én Koszovóban dolgoztam viszonylag hosszú ideig, miután visszatértem, és ott az embereknek szükségük van a pozitív példára, szükségük van közép-európai példára, és ezt én úgy éreztem, hogy a 2 együtt. Tehát én közép-európai maradtam, magyar maradtam az 1 év után is, de valahogy összekapcsolódott ezzel a pozitív gondolkodással. Anélkül nagyon nehéz is lenne mondjuk a Balkánon dolgozni, mert amit lát az ember, az nem annyira bíztató. De ha arra gondol, hogy 10 év múlva, hogy ha most elkezdett valamit, lesz gyümölcse, akkor van értelme ezzel foglalkozni. És ezt tényleg ez az 1 év adta hozzá. Még kevésbé vagyok szkeptikus. Lehet, hogy akár meg naívnak is lehetne ezt nevezni. Én Charles Gattival beszélgettem kint, a Johns Hopkins Egyetemnek a professzora ő, és ő is említette, hogy ő amerikainak túl szkeptikus, magyarnak pedig már túl naív.